fejlesztőből lettél vezető. Vezetőként ez mennyiben segít neked, hogy látod, hogy a fejlesztők mit csinálnak valójában? Munkáltatóként az a feladatunk, hogy ilyen lehetőséget teremtsünk. Ez akkor működik jól, hogyha figyelembe vesszük, hogy minden ember más, mások az igényei, és ezt lehetőségként kell, hogy nyújtsuk, és nem szabad senkire se ráerőltetni. Egyébként ilyen 60%-ban látjuk, hogy élnek a Mhm, lehetőséggel a kollégák. Kiszámíthatósággal kell, mhm. és kiszámítható minőséget és elérhetőséget kell fenntartani. Ez a bizalomnak az egyik alapértéke. Pár gondolatban összefoglalnád, hogy gyakorlatban mitől működik jól a People First kultúra? Akkor működik jól, hogyha figyelembe vesszük, hogy a legtöbb ember az különbözőképpen működik, és különböző igényeik is vannak a kollégáknak. Szeretettel köszöntöm a hallgatókat. Mai vendégem Bonai Róbert, a One Beyond Hungary operatív vezetője. Több mint 20 éve dolgozik vállalati szoftverfejlesztési környezetben, és kiemelten foglalkozik magasan teljesítő, emberközpontú szervezetek építésével. Róbert ma a csapatok növekedéséért, a toborzásért és komplex technológiai projektcsapatok sikeréért felel. Korábban társalapítója volt a JStack nevű startupnak, ahol kulcs szerepet játszott egy erős JavaScript és cloud kompetencia központ felépítésében, valamint egy tudatosan people first vállalati kultúra kialakításában. Szakmai pályája során a technológiai mélységet stratégiai vezetői szemlélettel ötvözte. Dolgozott fejlesztőként, product ownerként és projektvezetőként is. Így a teljes IT szállítási folyamatot átlátja az üzleti víziótól egészen az élesítésig. A mai beszélgetésben többek között arról kérdezem majd, hogyan lehet egyszerre skálázni technológiát, csapatot és üzleti értékeket egy folyamatosan változó IT piacon. Szeretettel köszöntelek a mai műsorban. Szia Vera, köszönöm szépen a meghívást, üdvözlöm a hallgatókat. Robesz, mielőtt konkrétan belecsapnánk itt a lecsóba és kérdéseket tennék fel, neked egy néhány mondattal légy szíves, mutasd be a pályafutásodat, és különösen azt a részét, hogy te korábban fejlesztőként dolgoztál, és fejlesztőből lettél vezető. Hogyan alakult ez a karrierút nálad? Nem tudatos volt. Sok vezető esetén készülnek a menedzsment létre, és arra készülnek, hogy ők vezetők lesznek. Nem, ez inkrementálisan alakult. Fejlesztőként kezdtem, nagyon érdekelt a technológia, mai napig nagyon érdekel, nagyon lelkesít a szoftverfejlesztés is, és voltak olyan lehetőségek a karrierem során, amit így meg tudtam ragadni, és projektvezetőként kezdtem el dolgozni. Fejlesztőből először akkor projektvezető lettél, ha jól tudom. Így van, először IT projektvezető szerepet tudtam kapni, egy delivery manager, IT projektmenedzser szerepben próbálhattam ki magamat, és szorosan tudtam együtt dolgozni a szoftverfejlesztőkkel, és ezt még a mai napig tartom, hogy így a fejlesztőkkel integráltan dolgozom a Mhm. mindennapokban, és ennek a közösségnek a mai napig a részének érzem magamat, és ezt szeretném megtartani, ezt a közelséget. Ma már nem írok kódot, ezt jó pár Soha éve a elengedtem. hobbiból sem? Nem, nem, Egyáltalán nem, nem? nem, nem, sajnos már nem. Nem, Nem is egyáltalán. tudom követni, egyébként azt veszem észre, hogyha most valaki nem ezzel fókuszáltan dolgozik, akkor néhány év alatt teljesen elavul a tudása. Ahogy a könyveket kinyomtatták 5-10 évvel ezelőtt, teljesen új paradigmák vannak a szoftverfejlesztésben. Meghagyjuk ezt a szakembereknek. Fejlesztőből lettél vezető. Vezetőként ez mennyiben segít neked, hogy látod, hogy a fejlesztők mit csinálnak valójában? Nagyon izgalmas kérdés, Vera. Két fő területet is látok. Az egyik az egyszerűsítésnek az elve, tehát a szoftverfejlesztésben van ez a KISS alapelv, Keep it simple, tehát ahogy egy szoftver is akkor működik jól, hogyha minél inkább leegyszerűsítjük, nem bonyolítjuk túl, a vállalat életében és a vállalat működésében is ez egy jól alkalmazható alapelv, hogyha nem Aha. bonyolítjuk túl. Tehát, hogy ez maga a paradigma is érvényes akár a te vezetői stílusodra is, hogy ahogy fejlesztőként is az egyszerűség, a könnyen megoldhatóság irányába mentél, vezetőként is azt keresed, hogy hogyan lehet
hatékonyabb, gyorsabban, jobban jól gondolom, hogy ezeket Így keresed? van, így van, így van, jól mondod. És a másik jó példa a fejlesztőkkel való viszony. Tehát átéltem projekten Mhm. belül kollégákkal közösen azokat az élményeket, amiket a fejlesztők élnek át, és Meg tudjuk nehézségeket is, nem? Tehát nem csak kihívásokat, élményeket, hanem igen, azért nagyon sok jól látod, és sok nehézség. és az, hogy mi szükséges az ő sikerükhöz, a sikeres munkájukhoz, és élvezetes legyen számukra a Mhm. munka, ez nagyon fontos, akkor tudnak igazán sikeresek lenni. Toborzásnál is fontos az, hogy nem kellett tanulnom és elsajátítanom már, hogy mi fontos egy szoftverfejlesztő jelöltnek. Tudom, hogy mi a jelölt élmény számukra. Ez egyébként tanulható dolog, de nekem ezen nem kellett időt töltenem. Egy interjú során nagyon fontos, hogy ne csak faggassuk, interrogáljuk a szoftverfejlesztőt, amikor beszélgetünk vele, hanem ő is kapjon információt, és akár egy szenior fejlesztő is élménnyel plusz tudással térjen haza, vagy szálljon ki az interjúból. Ez, ez mind olyan hasznos, hogy nem kellett időt töltenem. Annak, hogy te korábban fejlesztőként dolgoztál, több előnye is van a felsoroltakon túl, mégpedig az, hogyha mondjuk együtt dolgozol egy recruitment partnerrel, akkor elég jól tudod őt támogatni abban, hogy pontosan milyen fejlesztői igényekre van szükséged. Egy kicsit mesélnél erről, hogy hogyan szoktad akár briefelni vagy segíteni a recruitment cégeket, többek között minket is, Igen, igen. amikor egy fejlesztőt keresel a csapatban? Igen. Aki dolgozik veletek, vagy hasonló partner, az tudja, hogy egy briefet kell ügyfeleknek előállítani. Egyébként, ha belső toborzásról van szó, ez akkor is megszületik, leírjuk az elvárásokat. És ugye a fejlesztői múlttal már könnyű meglátni azt, hogy a fejlesztő mit kérdezhet, milyen kérdései lehet felétek, mint recruiter partner felé, és nagyon hatékony, ha ezeket már eleve át tudjuk adni, ezeket az értékes információkat, és hitelesen tudtok fellépni egy-egy jelölt esetén, és közösen tudjuk kialakítani azt az üzenetet, amivel megszólítjátok a lehetséges jelölteket. De egy másik példa, hogy jobban el tudjuk képzelni fejlesztői múlttal az ideális profilt, mert jó, hogyha valaki tud fejleszteni ilyen programnyelven, ért ahhoz az adatbázishoz, de tudjuk, hogy szoftverfejlesztő és szoftverfejlesztő között is van különbség attitűdben, preferenciában. Van, aki jobban szereti a pörgősebb, rövid projekteket, van, aki a hosszú távú termékfejlesztést preferálja, és van, aki meg azt élvezi, hogy már meglevő rendszereket bővít, támogat, valaki nagyon lelkes a mobilfejlesztés, vagy az adatbázisok, vagy adattárházak kapcsán, és hogyha látjuk, hogy egy-egy ilyen projektben lehetőség lesz hasonló skillek, tapasztalat bevetésére, vagy ilyen irányba tud valaki orientálódni, akkor ezeket is be tudjuk venni egy pozíció leírásba, és így még inkább releváns és figyelemfelkeltő tud lenni egy pozíció. Igen, abszolút. Ez a technológia része is, hogyha mondjuk a csapatba való fittséget nézzük, ott miben tudod támogatni a recruitment cégeket? Igen, fontosnak látom azt, hogy az adott feladathoz testhez álló legyen az adott profilú jelöltnek, és érezzétek ti is, érezze a jelölt is, érezzük mi is, hogy ebben sikere lesz, és élvezettel fogja végezni a munkát, nem csak megfelel az elvárásoknak, nem csak beilleszkedik a közösségbe, hanem tényleg személyes sikere van, és illeszkedik a karrier útjába. Amikor interjúztatsz meg, keresel fejlesztőt a céghez, akkor egyébként mik azok a húzópontok, amiket látsz, hogy egy fejlesztőnek nagyon fontos? Gondolok itt akár a home office-ra, ezzel gondolom nem árulok el nagy titkot, hogy ez biztosan nagyon fontos nekik, de mit keresnek ők még a vállalatoknál? Hadd térjek ki erre a home office-ra, meg Jó, remote gyomsz. workingre. Pont készülve erre a beszélgetésre, a HR-es kolléganővel beszélgettünk, és így mondta, hát
remote first munkavégzés és a home office az első 3 helyen van, és első 3 helyet foglal el azoknál a jelölteknél, akikkel mi tárgyalunk, akik hozzánk jelentkeznek. A fizetést is akár beelőzi, vagy Nagyon sok esetben aha. igen. Tehát, hogy a fejlesztők számára az a komfortzóna, az a környezet, ahol ők dolgozni tudnak, az beárazható. Tehát nem minden a pénz, persze az fontos, az egy alap megbecsülési eszköz, és nekik is meg kell élniük valamiből, de nem akarnak sokat utazni, azzal Mhm. időt eltölteni, szeretnének a családjukkal értékes időt eltölteni, és így rugalmasan alakítani a mindennapjukat. Ez nálatok most hogy néz ki? Hány napot kell, bejárni a fejlesztőknek? Ez nagyon jó kérdés, nulla. Tehát Nulla, na, nálatok nulla. nulla. Aha. Nulla, tehát van, a magyar csapatról beszélek, van egy budapesti és szegedi irodánk, Mhm. ahol lehetőség van találkozni, tehát össze tudunk futni, szocializálódni, és közösséget tudunk alkotni, de nem kötelező. Minden ember más, minden munkavállaló más, mások az Mhm. igények. Nem írjuk elő, hogy bejárjanak a kollégák az irodába. Ugye nemzetközi cég vagyunk 4 országból, az ügyfeleink sikere, boldogsága és a munkánknak az eredménye szempontjából nincs jelentősége annak, hogy valaki a budapesti, szegedi irodából csatlakozik be egy meetingbe vagy egy projektbe, vagy pedig a vidéki városból, az Vagy a Balaton otthonából, vagy partjáról, a vagy Balaton ahol éppen partjára, van, nagyon tehát jó, ez igen, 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 igen. igen, tehát bárhol Persze is. megfelelő Aha, munkafeltételek aha. kellenek és munkakörnyezet, de hogy nem vagyunk helyhez kötve. A szoftverfejlesztésnek ez egy rendkívül előnyös velejárója. És ezt mondtad, hogy, szociális programokra, vagy ilyen közösségi programokra jönnek be ugye a fejlesztők a munkahelyre, hogy ezekre bemennek? Tehát, hogy viszont azt keresik azt az alkalmat, amikor van mondjuk egy közösségi ünneplés, vagy kirándulás, vagy bármi ilyesmi? Vagy nem annyira? Munkáltatóként az a feladatunk, hogy ilyen lehetőséget teremtsünk. Ez akkor működik jól, hogyha figyelembe vesszük, hogy minden ember más, mások az igényei, és ezt lehetőségként kell, hogy nyújtsuk, és nem szabad senkire se ráerőltetni. Egyébként ilyen 60%-ban látjuk, hogy élnek a Mhm. lehetőséggel a kollégák. De vannak olyan kollégák, akik szeretnének jönni, de a távolság miatt ez nehezen Nem megvalósítható megoldható. számukra. Nem megoldható. És nálatok, tehát pont emiatt, mivel hogy gyakorlatilag nem járnak be az office-ba az emberek, a vezetői működés az hogy néz ki? Maga a leadership, vagy van nálatok leadership, vagy inkább csak szakmai vezetés van? Erről egy kicsit beszélnél, hogy te hogyan működsz vezetőként? Milyen vezetői feladataid vannak, ami klasszik vezetői feladat? Ez több szinten is jól működik egyébként, mert a C-level vezetőségünk az Egyesült Királyságban van, tehát a munkavállalók egyébként online találkoznak a legfelsőbb vezetőkkel is. Itt nekünk annyiból szerencsésebb, hogy a magyar munkavállalók tudnak találkozni egy másik szinten velem is, akár személyesen, akár online, és mindegy, hogy a vezetők milyen távolságra vannak a munkavállalótól, azt nagyon fontos értéknek tartom, hogyha mindenki megközelíthető, minden vezetőnek megközelíthetőnek és elérhetőnek kell lenni. Ha irodában vagyunk, akkor hagyjuk nyitva az ajtót egy kicsit, hogy tudjunk beszélgetni a kollégákkal, legyünk ott a közös kávézásokon, és ugyanez online is megtehető, tehát be tudjuk bizonyítani, hogy elérhetők vagyunk, felhívhatók vagyunk Mhm. különböző platformokon, ha ilyen belső chat alkalmazást használunk, akkor pedig azon úgy gondolom, hogy a kollégák számára nincs jelentősége ma már, hogy a vezető online vagy személyesen érhető el. Ti egyébként a Covid előtt is így működtetek? Vagy a One Beyond, vagy ez a Covid okozta, hogy átálltatok ennyire a remote, illetve a home office működésre? Mert Mert sok cég ugye a Covid óta igen, ez működik egy így, és akkor egy kényszer ilyen volt sokak hibrid számára. megoldást tart fenn, hogy nálatok ez Meg hogy alakult? előtte már 4-5 éve, körülbelül Aha, 2016 óta már akkor remote 10 first-ök éve így vagyok körülbelül. működtök. Aha. Igen, igen. És hogyan tudtok, kultúrát építeni? Ugye mondtad, hogy azért vannak események, ahova, meghívjátok a fejlesztőket, de lehet beszélni One Beyond-os kultúráról? Mondok néhány
példát, felsorolok párat, és nagyon kíváncsi lennék, hogy mi az a top 3 neked, akár ezek közül, Mhm. akár, a saját gondolataid, közül. Az egyik alapérték szerintem a visszajelzésnek a kultúrája és a visszajelzési és visszacsatolási mechanizmusoknak a működése. Tehát lelkesíteni kell a kollégákat, munkavállalókat, hogy adjanak visszajelzést, meg kell teremteni ez a különböző platformokat, különböző csatornákat, és így vezetőként, HR-ként ezt a platformot működtetni kell, és ezeket a mechanizmusokat működtetni kell. Meg itt talán a gyorsaság is fontos, nem? Vagy nem tudom, nálatok szervezeten belül milyen generációk vannak. Nekem az a tapasztalatom, hogy nálunk a Bluebirdnél ott nagyon sokan vannak Z-generációsok, meg úgymond az Y-nak az alja, ha lehet ilyet mondani, tehát hogy nagyon fiatal korosztállyal dolgozunk, és nekik nem csak a visszajelzés maga eszméletlenül fontos, hanem hogy minél hamarabb megkapja. Tehát, hogyha mondjuk elvégez egy feladatot, és tök jól elvégzi, az nem annyira működik, hogy 2 hét múlva megdicsérjük, hanem kvázi azonnal. Hogy nálatok van-e ilyen, vagy egyáltalán milyen korosztállyal dolgoztok? Az agybecsengést alá tudom támasztani Mhm. így, ezen a szakterületen is, és, nagyon jó, hogy felhoztad a témát, mert a people first kultúrának az elismerésnek a mechanizmusa az nagyon fontos, és fejlesztőként nekem könnyű, vagy ex-fejlesztőként így könnyebb megértenem, hogy mekkora értéke van, és mekkora erőfeszítés volt, egy bizonyos munka, vagy egy, siker, akár az ember, akár a projekt szempontjából így hitelesen, és így tényleg így hitelesen tudom, elismerni a munkáját, és tényleg jól látod, ennek az üteme nagyon nem mindegy. Vannak féléves értékelési ciklusok, vagy más vállalatnál éves értékelési ciklusok. Úgy gondolom, hogy akkor igazi az elismerés, amikor, tényleg az eredmény megszületik. Vezetői elismerés, ez mai világban történhet tényleg bárhol, személyesen, online beszélgetés, chat. Egyébként nagyon érdekes, hogy a szoftverfejlesztők, vagy bármilyen munkavállaló esetében mennyire sokszínű az, hogy ők hogyan preferálják a kommunikációt. És Egy ők élő hogy? szóban, valaki írásban, nagyon szerteágazó a Ah. szoftverfejlesztőknél is. Tehát, hogy van, aki kifejezetten örül, hogyha személyesen odamész, gratulálsz neki, Igen. másoknak meg elég mondjuk egy Slack üzenet, vagy bármi, Nagyon amit jól aha. látod. Másik fontos figyelembe vegyük, hogy bárki hibázhat, és akkor tudunk sikeres cégkultúrát építeni, hogyha ez a non-blaming Mhm. kultúra elterjed, vagy már gyökereink van. Egy kommunikációs tipp, és például könnyű az angol szenvedő szerkezetet használni. Nem azt mondjuk, hogy Joe elrontotta a szoftvert, hanem a szoftver elromlott. És nem azon van a hangsúly, hogy ki rontott el, egy csapat vagyunk, javítsuk meg, haladjunk tovább, tanuljunk belőle, de sose szabad hibáztatni, senkit. A csapat az azért van egyfajta védőhálóként, hogy, Mhm. korrigáljunk. És milyen értékek vannak még, amik fontosak nálatok? Fontos az, hogy a kollégák empátiája mellett legyen egyfajta ilyen vállalati, vezetői empátia. Tehát ez kommunikációs szempontból így nagyon fontos, hogy előzzük meg a kérdéseket, mérjük fel előre a lehetséges aggodalmakat, aggályokat, felmerülő kérdéseket. Nem mindenki mer kérdezni, ezért jó, hogyha a mondandónkba beleszőjük a lehetséges válaszokat is már. Mhm. Ez a fajta empátia és előzetes stresszkezelés, stressz megelőzés, ez, rendkívül fontos. Beszélgettünk ezekről az értékekről, nekem még egy eszembe jutott, amit én nagyon fontosnak tartok, az pedig maga a fejlődés. Akár a szakmai, akár az emberi oldalon való fejlődés. Szakmai vezetői oldalon is, kifejezetten fontosnak tartjuk a támogatást, és azt látjuk, hogy akik hozzánk jelentkeznek, azoknál a jelölteknél is jelen van a motiváció az, hogy
fejlődjenek, olyan helyet keresnek, ahol fejlődési lehetőséget, látnak. Nálunk van egy, házon belüli mentor program. Azt a Igen, mindenkinek van egy kijelölt, szakmai vezetője, egy line menedzsere, akik hetente vagy 2 hetente igény szerint, találkoznak online platformon, és, a saját szakmai céloknak megfelelően edukálják a kollégákat, akinek erre, igénye van, és aha, nagyon fontos, hogy szerteágazó, korlátlan szakmai tananyagot, biztosítunk. Tehát vannak különböző előfizetések különböző platformokon. Ez nagyon pozitív, visszajelzéseket, okoz, hétről hétre a csapaton belül. A line menedzserek is, támogatják a kollégák szakmai fejlődését olyan módon, hogy együtt találják ki a szakmai célokat, megnézzük, hogy mik a relevánsak az ő karrierjük szempontjából, és a cég élete és a cég sikere, szempontjából, és ehhez, biztosítunk szakmai anyagokat, korlátlanul. Ez folyamatos és, végtelen, de már az mhm, architekt, szintű kollégáknak is van egy, mentor és mhm. szakmai vezetője, és nagyon fontos, hogy, ö, azt látom működőnek, ha nem előírunk, kötelező tanfolyamokat széles körnek, hanem ezek a ezek a képzések testre szabhatók, választhatók, és mindenki eldönti, hogy mi az, ami irányba érdeklődik, és abba az irányba tud fejlődni, ami tényleg számára a sikert jelenti. Egy kicsit faggatnálak erről a people first kultúráról. Ugye ezt a műsort többnyire vezetők hallgatják, vagy akik majd egy nap vezetők lesznek. És szerintem az mindnyájunkat foglalkoztatja az a kérdés, hogy hogyan tudunk people first kultúrát teremteni, úgy, hogy mindemellett az üzleti realitás talaján álljunk, eredményeket is hozzunk. Te ezt hogy látod neked? Milyen nehézségeid vannak ebben, vagy mesélj csak arról, hogy nálatok hogy működik? Személy szerint én 2 alap, feltételt látok. Tehát bármilyen people first szemlélet, esetén meg kell azt vizsgálni, hogy, tudunk-e eredményes munkát ugyanazzal a magas szakmai minőséggel elérni a szemlélet, gyakorlati bevezetésével, illetve fenntartható-e az a szemlélet, éveken át, tömegesen mondjuk a munkavállalóknak a 80%-ára, érvényesítem ezt. Például, hogyha bevezetünk egy új benefitet, akkor azt tudom-e nyújtani mindenkinek. Mhm. Hogyha lehetővé teszem a távmunkát, és ezt mindenkinek lehetővé teszem, mi történik a szervezettel? És ezzel a 2 kérdéssel azért a legtöbb, ötletet azért validálni lehet. Csak Meg felteszem. hát nem csak bocsánat, hogy belevágok a szabadba, ugye nem csak az ötletet validálni, hanem utána akkor visszamérni is. Tehát, hogyha mondjuk Igen. bevezetitek azt, hogy ti azt a döntést hoztátok meg, hogy egyáltalán nem kell bejárni az irodába, de az eredményekre meg szükség van, akkor azt nyilván monitorozni kell, hogy vannak-e eredmények. Vagy ha nincsenek, akkor az mi miatt van? Azért, mert nem járnak be az emberek az irodába, vagy teljesen más oka van? Igen, és hogy mondjak egy ellenpéldát is, hogy például a 4 napos munkahelyet, sokszor felmerül beszélgetésnél, de hogy gondoljunk bele, hogyha a munkavállalónknak a 80-90%-a csak heti 4 napot dolgozna, teljesen mindegy, hogy milyen körülmények között. A szervezet elbírja azt a extra koordinációs feladatot, Terhet. terhet, és legtöbb esetben ez így azért elvetésre is kerül. Nagyon komplex rendszerekről van a legtöbb esetben szó, ahol nem lehet azt csinálni, hogy akkor specifikálok egy feladatot, elmegy haza a kollega, lefejleszti, visszahozza az eredményt. Nagyon szorosan összekapcsolódnak a Mhm, bizonyos funkciók, a rendszereknek a különböző, részei, ezért fontos, hogy csapatként együtt fejleszik nap mint nap, mhm, a szoftvereket a kollégák. Kiszámíthatóságot kell, mhm. és kiszámítható minőséget és elérhetőséget kell, fenntartani. Ez a bizalomnak az egyik alapértéke. Pár gondolatban összefoglalnád, hogy gyakorlatban mitől működik jól a people first kultúra? Akkor működik jó, hogyha figyelembe vesszük, hogy a legtöbb, ember az különbözőképpen működik, és különböző igényeik is, vannak a kollégáknak.
adhatunk irodai találkozási lehetőséget, közösségi programokat szervezhetünk, és ez fontos, hogy szervezzük, de egy antipattern az, hogyha ezt kötelezővé Mhm. is tesszük a csapat számára, és ugyanúgy nagyon fontos a belső képzéseknek az elérhetővé tétele, de fontos, hogy ez szerteágazó legyen, választható legyen, vagy bizonyos részterületeire lehessen összpontosítani az igényeknek megfelelően. Azért 2026-ban azt látjuk, hogy a HR az nem tudja teljesen megkerülni a technológiai döntéseket. Szerinted a különböző cégvezetőknek, vagy akár a tech vezetőknek milyen dilemmái lehetnek ma, hogyha vezetői döntéseket kell hozni és összhangba hozni a technológiával? Nagyon szuper kérdés, és a technológiai vezetőknek a legfontosabb szerepe, hogy kijelölje a technológiai irányokat, best practice-eket, a jelen esetben a szoftverfejlesztő csapatok számára, és 2026-ban már nem az a kérdés, hogy használjunk-e AI-t, hanem ezt hogyan használjuk hatékonyan, okosan, fenntartható módon és kontrollálható módon is, hogyan legyen ennek egy hozzáadott értéke a szervezet számára. És nagyon fontos meglátni, hogy ezek azért vannak, és szerencsésnek érezhetjük magunkat 2026-ban, ezek eszközök azért jöttek létre, hogy ügyfélként, szoftver tulajdonosként vagy szoftver használóként minél előbb megkapjuk ezeket a lehetőségeket. Hogyha ezt egy termékként fogjuk fel, akkor minél előbb piacra tudjunk lépni. Amióta van szoftverfejlesztés, azóta vannak ilyen fejlesztés gyorsító megoldások. Most az elmúlt években ezt AI-nak hívják, voltak más címkék is, library-k voltak, framework-ök voltak, ennek egy hatalmas impaktja van. Igen, egyrészt egy ilyen hatalmas impaktja van ugye az AI-nak, meg ugye azért azt is látjuk, hogy nagyon gyorsan fejlődik és változik. Azért egyrészt a fejlesztőknek is fel kell kötniük a gatyájukat, hogy nyomon tudják követni, másrészt ugye a cégvezetőknek is, tehát hogy annyi eszközt lehet használni, hogy nagyon nehéz eldönteni, hogy mi is az, amit érdemes jó használni, nem? Tehát, hogy ezeken a poolokon akár több ezer AI eszközt látsz, akkor ott mi alapján döntöd el, hogy melyik lehet neked jó? Azért nincsenek egyszerű helyzetben sem a Nagyon vezetők. nehéz, és egy dolgot kell figyelembe venni, hogy ezek az eszközök nem helyettesítik a szaktudást. Arra kell használjuk ezeket az AI eszközöket, hogy felerősítsük a humán tudást, és a repetitív munkákat tudjuk kiszervezni. Kutatási feladatokra, meglevő kódbázisok elemzésére, prototípus készítésére, adminisztratív feladatokra, alternatív megoldások kiértékelésére. A mi technológiai vezetőnk írt egy nagyon érdekes cikket is. A legfontosabb momentum, ami a fejlesztőknek tanács, hogy kezeljük úgy ezeket az AI fejlesztő eszközöket, mint hogy az AI egy junior fejlesztő lenne, korlátlan kapacitással, de abszolút zéró kontextussal, és akkor itt az, hogy na akkor mondjuk meg, hogy mik azok a peremfeltételek, amik mellett elvárjuk a megoldást. Én még egy nagyon kicsit visszakanyarodnék a te karriered kapcsán a JSTEC-hez. Ugye te dolgoztál startup környezetben is. Hogy erről egy kicsit mesélnél-e, hogy milyen volt startupnál dolgozni, és utána pedig egy teljesen más típusú nagyvállalati környezetben? Abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy ez még nem az a tipikus nagyvállalati környezet, több ország, több lokáció, nagyobb méret, ez már nem egy startup, hanem egy KKV, SMB, mindegy, hogyan hívjuk, scale-up. Az a szerencse, hogy ez a méret még kezelhető, még rugalmasan, de a startupoknak az a nagy előnye, hogy gyorsan tudnak reagálni, gyorsan tudnak irányt váltani, reagálni és fejlődni, és a scale-upoknak ebben a méretben még megvan ez a lehetőségük, és a vezetőknek az a szerepe, hogy gyorsan reagáljanak a
piaci változásokra, a munkaerőpiaci változásokra, és ezt beépítsék minél gyorsabban a mindennapjaikba. És ez milyen volt a JSTAC-nál? Mert akkor ott gondolom nagyon más volt a tempó, nem? Vagy történtek olyanok, hogy egyik nap valamilyen irányt meghatároztatok, és akkor viszonylag hamar újra kellett tervezni. Ezeket hogyan élted meg munkavállalóként ott? Átmentünk egy profilváltáson is elég gyorsan. Tulajdonképpen mi egy termékfejlesztő céget hoztunk létre, és egy Uh-huh, megoldásszállító szoftverfejlesztő céggé nőttük ki magunkat. Először úgy kezdtük, hogy a saját termékünkre uh-huh, építettük a megoldásokat, és utána már általános megoldó szoftvercég lettünk. És egyébként az, hogy hogyan csatlakoztunk be egy nemzetközi csapatban. Ez egy nagyon érdekes, izgalmas, és az elmúlt 20 évemnek szerintem a legkihívásokkal telibb és legszínesebb egy éve volt ez a csatlakozás, ez a akvizíció és Mitől volt ez olyan összeolvadás. izgalmas? Mármint neked egyénileg. Igen, ez egy ilyen fúziós, tranzakció volt. Volt egy fővállalkozónk, és neki is, volt egy, összeolvadása, és 3 országból tettünk össze 3 vállalatot, közel egy időben, és beigazolódott több, alapfeltevésünk, amivel ennek nekivágtunk, és tudtuk, hogy jók a szinergiák, jó az egységesítés, de nem szabad mindent erőltetni és túlságosan uniformizálni. Tehát vannak kulturális Mhm. különbségek, amiket figyelembe kell venni országokban. Nagyon, eltérő lehet a Arra tud jogi környezet, a igen. munkáltatói környezet, a szabadságoknak a kezelés, és a recruitment is, ha már így egymással így beszélgetünk, és számomra legizgalmasabb a munkaerőpiac terén az volt, hogy míg itt Magyarországon a senior fejlesztőknek a 90%-a tudomásom szerint passzív jelölt, akiket meg kell Igen, így van. szólítani, és ti is aktívan dolgoztok azon, hogy belőlük aktív jelölt legyen, míg nagyon érdekes, hogy Egyesült Királyságban és Spanyolországban sokkal nagyobb a bejelentkezőknek a száma, és arányaiban több az a jelölt, aki így bejelentkezik az adott, pozícióra, és így, egy ilyen nemzetközi összeolvadásnál így el kell magyarázni, hogy mi magyarok így miért rekrutálunk, miért fektetünk akkora energiát abba, hogy megtaláljuk a megfelelő szakembereket. El kell magyarázni, hogy a magyar munkaerőpiacon működik egyfajta ilyen bizalmi rekrutment, hogy meg kell keressük a jelölteket, és hogyha bízik a jelölt a HRS-ben vagy a recruiterben, ő akkor aktivizálja magát, és nem, jelentkezik csak be egy pozícióra. Igen, hát másrészt ugye azért Magyarországon elég nagy volt a szakemberhiány, bár gondolom az Egyesült Királyságban is nagy a szakemberhiány, csak ott lehet, hogy mondjuk akár Indiából vagy máshonnan könnyebben tudják pótolni, és lehet, hogy ez az oka annak, hogy nagyobb a bejelentkezői arány. Arra a piacra nem látok rá, úgyhogy csak hangosan gondolkodom, hogy talán emiatt lehet-e, vagy más oka. Eddig arra jutottam, nem tudom a pontos okokat, de eddig arra jutottam, hogy minden munkaerőpiacon van egy természetes körforgás, és mivel nagyobb a piac, nagyobb a pool, így a körforgásból így jobban ki tudják venni Mhm. a jelölteket a vállalatok. A Bluebirdnél mi az elmúlt időszakban azt látjuk, hogy juniorokat nem nagyon keresnek a különböző pozíciókra, sőt, a nem nagyon keresnek az egy csomószor egyenlő azzal, hogy egyáltalán nem keresnek, és rengeteg jelölttel beszélünk is, akik nagyon el vannak keseredve, hogy oké, de hát hogyha nem tudok elkezdeni dolgozni, akkor mégis hogy lesz belőlem egy napon szenior. Te mit tudsz tanácsolni azoknak a fiataloknak, akik most jönnek ki az egyetemről, vagy akár szerencsések és gyakornoki pozícióban vannak valahol, hogy hogyan képezzék magukat, mit tanuljanak, vagy akár nálatok, ha egy junior beesik a One Beyondhoz, akkor hogyan tud fejlődni? Mi is látjuk ezt a jelenséget ügyfeleinknél, partnereiknél és saját magunknál is, hogy nagyon nagy kihívás bevonni junior, erőforrásokat egy-egy, projektbe, és arra allokálni időt, hogy, mentoráljuk őket.
az a tanácsom, és még biztos gyűjtünk még közösen ilyen tippeket, az az elsődleges tanácsom, hogy párhuzamosan a képzésükkel kezdjenek el dolgozni különböző pet projekteken. Biztos van ötletük baráttal, családdal közösen, akkor is, hogy ezt nem viszik piacra, de kezdjék el a tanult szemlélettel ezeket implementálni, ezeket tegyék elérhetővé, hogyha nincsen benne semmi titkos, akkor ezeket GitHubon, különböző fejlesztői, platformokon ezeket kezdjék el kidolgozni, Kísérletezzenek. kísérletezzenek. Akkor is, ha még nincsen állásuk, ezekben nagyon sokat tanulhatnak, és már egy, ilyen meglevő pet projekt, vagy több ilyen pet projekt már hozzásegítheti őket egy, pozícióhoz, más a megítélésük. A második számú tanácsom az, hogy a fejlesztés és a különböző technológiák megismerése mellett kezdjenek el azon gondolkodni, milyen soft skill-ekre lesz, Mm. szükségük, és nem titok, szerintem ti is úgy hirdetitek a legtöbb állást, hogy nyelvismeret. És azt látom, hogy a piac az egy nagyon üdítő irányba ment el az elmúlt 5-6 évben, és egyre kevesebb szoftverfejlesztőnél látom azt, hogy az angol nyelv az nehézséget jelentene. Főleg a fiatalabbaknál, Így mert ők van, már annyira ebbe a környezetben nőttek fel, így hogy van. jól És hogy tudnak angolul. erősítsd meg arra kérlek, hogy ti is ezt látjátok, hogy a szóbeli, írásbeli nyelvismeret az ugyanolyan, fontos, Hogyne. mint a hard skill-ek, ugye? Hogyne. Illetve nem csak, tehát hogyha soft skill-ekről beszélünk, akkor én azt is gondolom, hogy vagy azt látom a piacon, hogy akik szeniorokká válnak, ott is egyre fontosabb lett, hogy milyen soft skilljeik vannak, és ezen belül értem a különböző vezetői skilleket, a csapatmunkát, a komplex gondolkodást, a kreatív probléma megoldást, tehát egy csomó-csomó olyan soft skill van, ami már egy szenior kollégánál nagyon is fontos, nem csak a technológiai tudás, és nyilván akkor egy fiatal, egy junior is elindulhat egy olyan úton, hogy önmagát fejlessze akár ilyen irányba is. Pontosan. Én 2-t szoktam személy szerint interjúkkal nézni, 2 soft skill-t, egyik a kommunikáció, hogy össze tudják-e egyszerűsítve foglalni azt, amit csinálnak, szeretnének csinálni, összefüggően tudnak-e kommunikálni, nem úgy, mint én. Eh, a illetve a másik soft skill, ami szerintem nagyon fontos, ez a proaktivitás. Ezt nehéz, tanulni, gyakorolni kell, és ez bátorság kell, és látni kell az értelmét annak, hogy felvessünk ötleteket, és ehhez egyébként egy olyan környezet is kell, ami lehetőséget teremt a proaktív ötleteknek a befogadására és Igen. kipróbálására. Igen, és ez a 2 még támogatja is egymást, mert ugye van a proaktív, problémafelvetés akár, vagy megoldási javaslat, és hogyha mindezt jól tudja kommunikálni, akkor a 2 együtt az elég átütő sikert tud akár, okozni. Abszolút. Még egy olyan kérdésem lenne, itt elég sok mindenről beszéltünk, de a műsor elején valahogy elmaradt, nem kérdeztem meg tőled, hogy a One Beyond az valójában mivel foglalkozik, viszont szerintem a hallgatókat érdekelni, úgyhogy ha néhány mondattal bemutatnád a céget, azt megköszönném. Egyedi, ügyfél, igényekre készítünk egyedi tailor-made megoldásokat. Ez egy alternatívája a dobozos szoftvereknek, amiket így megveszünk, leveszünk a polcról, konfiguráljuk, testre szabjuk. Mi azt tudjuk nyújtani, hogy az ügyfeleknek a problémáit, üzleti kihívásait, megértjük. Van architekt, kompetenciánk már a pre-sales szakaszban, UX szakértelemmel tudjuk vizualizálni a lehetséges megoldásokat. Néhány héten belül tudunk működő, kipróbálható prototípust prezentálni az ügyfelek számára. Ez egyébként nagyon fontos olyan szempontból ez a prototípus, hogy az emberek látják, hogy fog működni a szoftver, és milyen értéket fog számukra teremteni, nem csak papíron létezik egy specifikáció, ez egyfajta validálása az ötletnek és a megoldási javaslatainknak. Van, hogy egyébként több megoldási javaslattal érkezünk egy ilyen discovery fázis végén, és
biztosak vagyunk az ügyféllel közösen abban, hogy ez a megfelelő irány, ez a jó megoldás, akkor elkészítjük a szoftvert, amit stabilizálunk, tesztelünk, éles üzembe helyezünk, és van egy support and change csapatunk, akik éveken keresztül támogatják, és a későbbi változó igényekre egyébként reagálva tovább is fejlesztik a szoftvert. Magyarországi ügyfeleitek vannak, vagy a világ minden tájáról? 95%-ban az Egyesült Királyságban vannak az ügyfeleink, ott van az értékesítési csapatunk is, és ezért csatlakoztunk be egy ilyen nemzetközi szervezetbe, hogy piacra tudjunk lépni erőteljesebben is, Mhm, mert 13-4 éve vagyunk jelen az Egyesült Királyságban, de egy sales csapat ott a helyszínen, házon belüli sales csapat mhm, az nagyon nagy érték. mhm. És milyen iparágból vannak az ügyfeleitek? Vagy lehet-e meghatározni főbb iparágakat, vagy nagyon vegyes a paletta? Nagyon vegyes a paletta, nem vagyunk specialisták, van e-learning ügyfelünk, van, aki, utility szektorban, vagy éppen utazásüdülés, szektorban tevékenykedik. Dolgoztunk már magánlégi társaságokkal, private jet foglaló rendszert is fejlesztettünk. Akkor ez tényleg nagyon nagyon színes és sokrétű. Nálunk a Bluebirdnél van egy belső vállalatirányítási rendszerünk, ami nem tudom, nagyon-nagyon sok éves, tényleg nagyon-nagyon sok, aminek ugye mondjuk az az előnye, hogy házon belül lehet, fejleszteni, belenyúlni viszonylag gyorsan, de nyilván van hátránya is, főleg, hogyha az elmúlt éveket nézzük, hogy mennyit fejlődött a piac és milyen dobozos megoldások jelentek meg, úgyhogy ez mindenképpen egy nagyon izgalmas terület a vállalatok számára is szerintem, hogy eleve milyen irányban mennek el, milyen szoftvert fejlesztenek, nem fejlesztenek. Vegyük figyelembe, hogy az ügyfeleknek lehetnek olyan, igények, vagy olyan innovatív ötletek, amiket, nem tudnak lereagálni dobozos szoftverrel, Hogyne. és, nekik sokszor a túlélést jelenti az, hogy Egy funkció az biztosan bekerüljön és abba az úgy adott működjön, szoftverbe. ahogy, Igen, ők szeretnének, és ne kelljen kerülő megoldásokat, meg kompromisszumokat igen. kötniük. Akikkel ti dolgoztok, ott a cégvezetők, az ügyfelek már gondolom konkrét igényekkel érkeznek, vagy esetleg vannak olyanok is, akiket segíteni kell a döntésben, hogy, veletek menjenek tovább, vagy vegyenek meg egy dobozos rendszert? Úgy látom, hogy nagyon konkrét ötletekkel tudnak érkezni ügyfelek, legtöbbször, határozott elképzeléseik, vannak, de nagyon fontos, hogy be tudjuk építeni a saját tapasztalatunkat, tudunk hozni, akár másik szektorból is, best practice-eket, amiket, be tudunk tenni az ő szoftvertermékükbe, és, így még sikeresebb megoldást tudunk nekik ajánlani. Nagyon izgalmas a ti területetek is, és örülök, hogy beszélgettünk, meg örülök annak is, hogy együtt dolgozunk most már viszonylag régóta. Ez maradjon is így. Köszönöm szépen, hogy eljöttél a podcast műsorunkba. Köszönöm, Vera, viszonthallásra.